Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történik vele, mit gondol-e rátok, érez-e bármit is irántatok, vagy hogyan érez irántatok. Úgyhogy először is kezdjük azzal, hogy mi újság vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van ő vele most. Ezzel a szeretett személlyel mi a helyzet? Ez a kérdésünk. Mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel? Erre vagyunk kíváncsiak. Úgy látom, megpróbál ő olyan tulajdonságait hátrahagyni, amire nem igazán büszke. Ez lehet hazugságai, ezek lehetnek függőségei, és lehetnek olyan dolgok, amiket eddig nem is vallott be magának, csak mostanában kezd neki derengeni az, hogy miket csinált. És valójában tulajdonképpen nem tudja, hogy mi történik vele, és azt hiszem, hogy ez nem is tudatos nála, hogy ezt így kezdi maga mögött hagyni, mert itt a bíró és a szerencse lapjával én nekem inkább ebből az jön, hogy neki fogalma sincs arról, hogy mit csinál vele a sors. Hogy hogyan, mondjuk így, hogy hogyan rángatja a sors az ő életét és az ő létezését. És pont ezért mondom, hogy megpróbálja maga mögött hagyni, de nincs tudatában, azért, mert hogy lehetséges, hogy olyan események történnek vele, aminek hatására ő kénytelen lesz, vagy kényszerül ezeknek a dolgoknak az eltüntetésére az életéből. De akkor itt a tolvajra kérdeznék rá, hogy mit tudhatunk meg a tolvajról. Mi az, amit ő... Lehetséges, hogy ki kell lépnie a komfortzónájából, ki kell lépni azokból a szokásaiból, amelyeket eddig megszokott. És akkor ez úgy kapcsolódik azzal az előbb, amit mondtam, hogy neki voltak bizonyos szokásai, és nem is tűnt fel neki, hogy ezek bizony rossz szokások, vagy ezekkel másokat bánt, sért, vagy a függőségei, hogy az már milyen mértékűek, az lehet, hogy neki föl se tűnt, az, hogy esetleg mennyire kihasznál másokat a környezetében, hogy ez eddig föl sem tűnt neki, és most olyan, minthogyha erre ébredne rá valahogy, vagy feltűnik neki, hogy ők hogyan reagálnak mondjuk a környezete. És akkor ezeket a komfortzónának nevezett szokásait próbálja ő most hátrahagyni. Megint csak azt tudom mondani, hogy olyan, mintha itt ez neki így a mostani energiák kényszerítenék erre. Például nekem az, hogy egy videót megcsinálok, az nekem még minden alkalommal a komfortzónám elhagyása. Tehát ez nekem nem... Ez így nekem mindig az az ösztön, hogy csináljak, vagy megosszam veletek a gondolataimat, az, ami rábír arra, hogy egyébként így megmutatkozzak a világ elé, egyébként nem mutatkoznék meg, és az, hogy visszavonultam a múlt héten, az egy ilyen nagyon nagy lelki rákészülés kellett, és kényszerítve. Tehát úgy értem, hogy itt, amit érzek nála is, hogy olyan külső kényszert éreztem én is,
És itt is ezt az erőt érzékelem, hogy ő neki is olyan, mint hogyha így muszáj lenne valamit tennie, nem tudja, hogy mitől érzi, de valamitől feszít. És tehát így nyilvánul meg aztán a szabad akarat, hogy valaki beleáll ebbe a feszítő érzésbe, hogy kellene csinálni valamit, de én nem csinálom, meg én ellenállok, vagy pedig tudom én, hogy menni kell, és annak ellenére, hogy mit tudom én, nincs rá időm, vagy ki mit szól hozzá, mégis beleállok, vagy nem, tehát ez a szabad akarat lényege, és aztán majd jutunk oda, hogy aztán támogatást kapunk-e vagy sem. Tehát őnála is valami hasonló komfortzóna elhagyási kényszert látunk itt. Na és akkor itt a hamisságra még rákérdezek, bár azt látom, vagyis azt érzékeltem, hogy itt több mindenről is szó lehet. Lehetséges, hogy olyan szinte beteges méreteket öltő vágyakozás van benne bizonyos dolgok iránt, amit nagyon-nagyon nehéz hátrahagynia, nagyon nehezen tud vele megbirkózni, és lehet, hogy ezért is van ez a kényszerítő energia az, ami ő ráhat. És mondom, itt lehet ez az is, hogy mondjuk úgy, hogy idézőjelben élősködött eddig mások nyakán, vagy hazugságokkal élte meg az életét, tehát és nem szándékosan, hanem a megfelelési kényszertől vezérelve, nagyon gyakran tesszük ezt, hogy a megfelelési kényszertől vezérelve olyanokat csinálunk, ami aztán kiderül, hogy a másik számára, hogy hazugság, vagy látja ő azt, hogy ez nem őszintén jön belőlünk, és pedig például ő lehet, hogy abban a pillanatban, amikor kimondta, vagy megtette, akkor teljesen őszintén gondolta, de ez a másikaknál, ez nem így csapódik le. Majd még a bíróra is kérnénk szépen. Hát, amit az előbb is mondtam, ő azt érzi, hogy a sors játszik vele, és itt valójában tényleg erről van szó, hogy amit eddig is próbáltam kifejteni, hogy nem játszik vele a sors, hanem belekényszeríti egy olyan szituációba, hogy legyen már tiszta, legyen már őszinte, legyen már önmaga, és merje már felvállalni magát. Úgyhogy ő neki most elég nehéz így pillanatnyilag, úgy látom, miközben azt is érzi, hogy egy számára fontos személy, az lehetséges, hogy a családjából került ki, lehetséges, hogy valaki más, az annak ő veszteséget okoz, annak ő szomorúságot okoz ezzel, amit most csinál, vagy hogyha ezt ő meglépi, hogy hátrahagyja ezeket a dolgokat, akkor kiderül, hogy amit ő csinált korábban, az nem volt őszinte. Ez amire ő is kezd rájönni, az úgy tűnik, hogy nem fog jól esni egy valakinek, vagy lehet, hogy több valaki, csak itt most egy valakit mutat, aki fontos az ő számára, aki mérvadó, aki érettebb az őnála, nem biztos, hogy öregebb, de gondolkodásban, érzelemvilágban érettebb személyiség. Na, akkor megnézzük azt, hogy te vagy-e az valaki. Hát mivel hogy itt az alján itt van
szívének kedves személy, tehát lehetséges, hogy te vagy az a valaki, de megkérdezzük, hogy mit gondol veled kapcsolatosan, hogy jössz te ebbe a helyzetbe, ebbe a szituációba, hogy kerülsz te ebbe bele. Tehát milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan, erre vagyok kíváncsi. Milyen gondolatai vannak. Hóha, hát nem tudom, nektek feltűnt-e, de olyan, minthogyha az, akit mondtam az előbb, hogy van számára egy fontos személy, akinek nem akar csalódást okozni, nem akar neki fájdalmat okozni, de olyan, mintha ezen gondolkodna veled kapcsolatosan, neki olyan gondolatai vannak, hogyha rád gondol, vagy ha veled kapcsolatosan tervez bármit, akkor bizony azt a személyt, aki neki valamilyen más szempontból fontos, azt neki hátra kellene hagyni. És hogy vagy pedig, és itt a gondolat, mint elválasztó jelenik meg, vagy pedig a szerelmet kell neki, hát mondjuk így magában elfolytani, megölni, szétzúzni, vagy hát nagyon átalakítani. Na és akkor megnézzük, hogy mit jelent itt most a tolvaj, hogy mi az, hogy itt hátra kellene hagyni ezt a személyt. Mi ez a... itt a tolvaj. Nos, lehetséges, hogy ez a személy, akire ő gondol, az te vagy. Aki számára ez a fontos személy, akit itt az özvegyasszony jelöl, az te vagy ez a személy, és hogy téged kellene hátrahagynia, hogy ezen gondolkodik, mert olyan, mintha a múltban már nagyon sok szomorúságot okozott volna ő, vagy a múltban nagyon sok szomorúságot kellett neked megélni, talán azért, mert hogy nem volt köztetek túl sok kapcsolódás, és ez már jó ideje így van, és akkor ezért gondolkodik azon, hogy jobb lenne, hogyha ezt az egészet hátrahagyná, és jobb lenne, hogyha azokat az érzéseket, ami veled kapcsolatosan benne van, azt így hát eltemetni. De akkor nézzük itt a szerelemre, kérnék szépen, hogy mit lehet itt a szerelemről tudni. Ez az érzés, ez úgy lepte meg őt hirtelen, egy nagyon váratlan érzésként jött az életébe, és hatalmas tűzzel, szenvedéllyel, és olyan melegséggel, mint amit az otthon melege tud adni az embernek, és ilyen mély szerelem érzését hoztad te neki. Most megkérdezzük még a halált, hogy akkor ezt hogyan gondolja, hogy ezt itt meg lehet gyilkolni, el lehet tüntetni az életéből. Hát úgy próbálná ezt, hogy elbagatelizálni, hogy ez igazából nem is igazán olyan mély érzés, ez csak ő érezte, vagy ő beképzelte magának, és így próbálja
ezt az érzést magában elfojtani, meg hát mondjuk így, hogy megölni, de nem tudja teljesen kiírtani, mert itt van, hogy hatalmas veszteségérzést él meg, már csak a gondolatára is, hogy arra gondol, hogy ezt ő többet nem érezheti, már attól is vesztesnek, és nagyon rosszul érzi magát. Hát nem tudom, mi történhetett. Lehet, hogy most éppen volt egy vitátok, és akkor ennek hatására érzi ezt a kényszert, hogy hátrahagyja a kettőtök kapcsolatát, vagy az ő érzéseit, mert hogy ő nem méltó erre, vagy hogy már túl sok fájdalmat okozott a múltban. De az is az előbb is látszott, hogy tulajdonképpen ő próbál dolgoktól megszabadulni, amire most kezd így ráébredni. Na és akkor megnézzük, hogy hát egyébként ezen kívül még milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan, milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek. Mit érez? Lehetséges, hogy vannak benne remények. Annak ellenére vannak benne remények, hogy itt most nem vagytok együtt, de nagyon sokat gondol arra, amit lehet, hogy egymásnak így megfogadtatok, lehet, hogy egymásnak így megígértetek, vagy ahogyan közösen ábrándoztatok dolgokról, és a közös ábrándjaitokról, reményeitekről, és erre nagyon-nagyon, ez egy nagyon élő érzés benne, és akkor itt most az utazásra kérnék szépen. Veszteségként élné meg, abszolút tragédiaként szinte azt, hogyha ezt a találkozásaitokat azt úgy maga mögött kellene hagyni, ezt így, ezt ő tényleg tragédiaként élné meg. Na és akkor lássuk a katonatisztet. Mi itt ez a távolság? Mert ott van, megint kijött ez a halálos szerelem, egy nagyon-nagyon mély, csak fél tőle. Igen, fél attól is, hogy ez az érzés, ez megszűnik, fél magától az érzéstől is, fél attól, hogy ez a távolság köztetek megmarad, tehát tulajdonképpen azt hiszem, hogy ő neki nincsen olyan opció pillanatnyilag, amitől ne félne, mert fél attól is, hogy mi van akkor, hogyha tényleg ez a halálosan mély szerelem, ez kiteljesedik, ettől is fél, meg attól is, hogy nem. Na és akkor a gondolatra kérek még. Úgy látszik, megint te jelensz meg itt a gondolataiban, vagy ha nem te, akkor, mert mondjuk nem vagy idősebb, de egy olyan személy, akit ő a társának gondol, és hogy ez értékes az ő számára, nagyon értékes, és hogy nem véletlen az, hogy ők együtt vannak, nem véletlen az, hogy egymás mellé sodorta őket az élet, és ha te vagy, akkor titeket. De akkor ugye azt is jelenti itt ebben az esetben, hogy idősebb lehetsz tőle.
Szóval, hogy így ezen rengeteget agyal, és ez rengeteget gondolkodik rajta, és mint ahogy mondtam, hogy fél attól is, hogy megélje ezt az érzést, fél attól is, hogy nem, hogy elengedje. De tudja, hogy micsoda fájdalmat él meg nélküled, és azt is tudja, hogy micsoda fájdalmat él meg veled, mert láthatóan az elengedés is szenvedéssel jár, meg a veled való lét is. Ő neki akkor nem véletlen, hogy most ilyen nehéz időszakon megy keresztül, mert bizony ezt le kell tisztázni ahhoz, hogy ő tudjon hozzád közeledni, le kell tisztázni ahhoz, hogy te tudd őt fogadni, és ez így jó legyen. Remélem, hogy most jobban látjátok a kártyákat. Az előző videónál ott én nem is tudom, hogy miért csinálja ezt a kamera. Időnként halkan vesz, időnként nem jól fókuszál, pedig ugyanúgy állítom be. Tehát ilyen önálló életet élnek ezek a technikai berendezések. Úgyhogy ezt remélem, hogy így jó lesz. A kommentek között olvastam, és itt is kijön ez, hogy a múltban esetleg tettetek egymásnak ígéreteket, fogadalmatokat. Szeretném megosztani veletek azt a tapasztalatomat, hogy például amikor családi karmaoldásokat csinálunk, akkor nagyon sok esetben kiderülnek sokadik leszármazottnál, akivel én éppen ezt a családállításszerűt végzem, vagy csináljuk, hogy viselkedési mintáit a déd vagy az ők szülőknek a hasonló jellegű fogadalmai alapján csinálják. Tehát nagyon sok esetben derül ki, hogy miután én elmondom, hogy én mit érzékelek, akkor, hogy ja, hát, hogy ő is ezt csinálja, igaz nem tudja, hogy miért, de neki is van ilyen szokása. És ilyen fogadalmakból erednek ezek a szokások, amelyek aztán a párkapcsolatokat nagyon-nagyon jelentősen megnehezítik. Úgyhogy én ezért mondom, hogy ezért javaslom, hogy ezeket az ígéreteket, meg hogy fogadalmakat, ezt nagyon-nagyon óvatosan, legfeljebb erre az életre, mert ezzel bizony nagyon könnyen az utódainkra is kiterjedő olyan dolgot hozunk létre, amit ő nem tud még kezdeni majd vele. Nagyon gyakran találkozom például azzal is, hogy valaki érthetetlen módon ragaszkodik egy-egy személyhez, amikor pedig tudja, hogy ez neki nem jó. És nagyon sokszor ennek a hátterében is hasonló fogadalmak vannak, hogy XY-hoz vagy a másikhoz ő kitart mellette, és hogy szóval ilyeneket mondtak annak idején is a felmenőink, és ennek következtében szenvedünk időnként mi olyan kapcsolatokban, amiről tudjuk, hogy nem jó nekünk, de nem bírjuk abba hagyni. És így az oldások során jönnek ezek elő, egy csomó ilyen dolog. Úgyhogy itt most ő is lehetséges, hogy ezen gondolkodik, hogy most akkor ezzel mit csináljon, hogyan oldja meg. De lehetséges, hogyha ez egy másik személyt jelent, akkor neki tett mondjuk ilyen fogadalmat valamikor, és akkor ez már megint egy olyan kötőerő, amit főleg ha ráadásul még hozzátette a mindig, soha, meg örökké, meg ilyen szavakat, akkor az meg végképp megy tovább a generációkon, az unokáktól, a dédunokákon keresztül mindenki, amíg valakinek nem lesz annyi bátorsága vagy tudása, hogy elkezdi ezeket feloldani, és
amikor ezt most megtehetnénk mindannyian, hogy gondoljuk végig. És bizony, hát én, amikor erre rájöttem, nekem erre nagyon sok időm ráment arra, hogy végig gondoljam, hogy milyen fogadalmakat tettem ebben az életben. Aztán hónapokon keresztül a családomnak a dolgait is keresgetem, hogy ők milyen fogadalmakat tettek, ami hatással van az én életemre. Úgyhogy ez a személy is ilyenen gondolkodik, bár nem ennyire tudatosan, mint ahogy én most erről beszélek, csak azt tudja, hogy itt valami őt fogva tartja és nem ereszti. És ez lehet, hogy egy hozzád fűződő érzés, de lehet, hogy valaki máshoz. És nem tud ezért hozzád menni, annak ellenére, hogy láttuk, hogy milyen nagyon is erős a kettőtök között lévő szeretetérzés. Na és akkor megnézzük, hogy mire számíthatunk a következő néhány napban, egy hétben ettől a szeretett személytől, mire számíthat a néző, mit fog irányába tenni, fog-e bármi történni. Lehetséges, hogy abban a reményben, hogy lesz közöttetek egy örömteli találkozás, ebben a reményben történhet dolog, történhet olyan találkozás, amelyik nem várt, amelyik ezt a jelenlegi ürességet, vagy ezt a jelenlegi nem kielégítő kapcsolódást, azt mondjuk jelentősen javítja, de akkor megnézzük itt a találkozásra, mit tudhatunk meg. Találkozásról mit tudhatunk meg. Megint úgy gondolom, hogy itt bizonytalan a találkozással összefüggésben, mert lehet, hogy volt közöttetek egy olyan, vagy a legutolsó, vagy a nem sokkal előtte olyan, ahol vita volt közöttetek, és emiatt ő nem tudja, hogy most akkor hogyan tovább, hogy lehet-e szó arról, hogy ti találkoztok, vagy nem lehet, vagy te hogyan állsz hozzá, de ő reménykedik abban, hogy nem zárkózol el teljesen mereven, és akkor itt az kevés pénzre kérnék szépen. Olyan, mintha tisztában lenne azzal, hogy csak akkor szűnne meg benned a fájdalom, a szomorúság, a rossz érzések, hogyha tudnátok újra beszélni arról, hogy ne szűnjön meg ez a kettőtök közötti kapcsolódás, mert hogy ennek a jelenlegi kevés a kapcsolatnak milyen kevés. Tehát kevés ez, ami köztetek van, kapcsolódás, kommunikáció, találkozás. Tehát, hogy ennek a megoldásának a kulcsa abban van, hogyha tudnátok arról újra beszélni, hogy ne legyen ez az érzések megtagadása, az érzések lezárása, olyan, minthogyha ő ezen gondolkodna a következő időszakban, illetve lehet, hogy tesz is lépéseket ez ügyben, mert hogy látható, az örvendezésre kérnék szépen, mert hogy láthatóan szeretné megélni
ezt igen, szeretném megélni, de megint ugyanaz, érdekes mód, ugyanazok a lapok jönnek ki, csak különböző körítéssel, vagy különböző helyzetekben, hogyha ő mégis ezt meg akarná élni, akkor azzal ő valakinek fájdalmat okozna, és azt viszont inkább az égiekre bízná, és vagy pedig, ha te vagy, ez, mint ahogy az előbb is mondtam, akkor esetleg azt gondolja, hogy te élnéd meg rosszul egy újabb találkozást köztetek, és azt ő nem biztos, hogy akarja. Úgyhogy láthatóan ő szeretne találkozni, nagyon szeretné ezt mondjuk úgy, hogy magasabb szintre emelni a kettőtök kapcsolatát, szeretné ezt a jelenlegi akár némaságot, vagy ezt a kevés találkozást kicsit változtatni rajta, de ehhez az kellene, hogy újra beszéljétek azt, amit korábban esetleg vita volt köztetek, és ami hát azt eredményezte, hogy most a kettőtök közötti érzéseket be kell fejezni, le kell zárni. Szóval itt nem jön ki az, hogy újrakezdés szeretne, nem erről beszél, hanem azt, hogy itt magasabb szintre emelni, de akkor nézzük ezt az esküvőt. Mi ez itt, ez a házasságlapja? Hát, ahol neki van egy meglévő kapcsolata, akkor arra vonatkozik itt a házasságlapja. Ahol nincsen, ott viszont arról van szó, amit az előbb mondtam, hogy a kettőtök kapcsolatát szeretném magasabb szintre emelni, és olyan új stádiumba léptetni, ahol fixen lelkileg is tudnátok hosszú távon kapcsolódni egymáshoz, és ő ezt úgy élné meg, hogy ez nagyon, nagyon gazdagító lenne. Úgyhogy itt most nagyon élesen ketté válik a két csoport, hogy az egyiknél arról van szó, hogy ahol van kapcsolódása, akkor az ott akadály, ahol pedig nincs, ott pedig szeretné a jelenlegi csöndet egy magasabb szintre emeléssel felváltani. Úgyhogy hát mindenképpen azt szeretném, vagy azt kívánom, hogy rendeződjenek a dolgaitok, vagy ha úgy gondoljátok, hogy ez a kapcsolat nektek már nem, jelen pillanatban nem tudná adni azt, amire vágytok, akkor úgy rendeződjenek, de az a lényeg, hogy ti jól érezzétek magatokat. Ha ebben tudok nektek bármiben segíteni, az oldást, a karmaoldástól kezdve az egyéni konzultációkig, akkor keressetek nyugodtan, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, úgyhogy a kommentekben megírhatjátok, hogy mit gondoltok, hogy nálatok mi a helyzet, azt is örömmel olvasom, illetve a fogadalmakkal kapcsolatosan is nyugodtan írhattok tapasztalatokat, vagy véleményt is. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat mindenkinek, aki a csatornához bármilyen módon, a csatornának a működéséhez bármilyen módon hozzájárul. Ha a csengőre rákattintotok, akkor kaptok értesítést mindig, amikor közzéteszek videót, többnyire, sokkal nagyobb eséllyel, mint hogyha nem kattintotok rá, és akkor ezzel nektek is jobb, meg a csatornának is jobb. Köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!